Tényleg jó lenne most már visszavonulni, mert ez pillanatok alatt itt lesz, és akkor nincs menekvés. Kapok rendesen, de attól még egy kicsit még filmezek. Itt látható egy esőfüggöny, amint épp eléri. Ez már talán Gödöllő szélét már el is érte. Hátam mögött meg épp süt a nap, ezt lehet látni is az árnyékon. Közben megjön egy nagy sötét, fekete zivatarfel. És néha-néha dörög is természetesen. Igen, itt látszik a teteje, és szépen esőfüggöny. Följebb akartam menni, hogy körbenézzek, de ahogy láttam, hogy nagyon gyorsan jön ez az zivatar, úgyhogy inkább vissza is megyek.